Sziasztok Star Wars rajongók! A mai videónkban egy teljesen a legendák közé tartozó dologról szeretnénk nektek beszélni, mely nem más, mint a Lord cím a Jedi körében, tehát a Jedi Lordok. Ugye a Sith Lordok léteztek, azonban ez egészen más. De kik voltak az ezzel a címmel rendelkező Jedik? Tehát a mai témánk ez lesz, melyben megtudhatjátok, hogy miként uralkodtak a Jedik, mint a királyok egyes szektorok felett. Tartsatok hát velem, ha érdekel titeket ez a téma. Ne feledjétek, ha érdekel, hogy hol, illetve milyen kiadott tartalmakban találkozhatok a Jedi Lordokkal, akkor a videó végén megtudhatjátok azt az elköszönést követően. A Jedi Lord, mint titulus vagy cím egy formális elnevezés volt a Jedi renden belül nagyjából egy évszázadon át, Yavin előtt 1100 és 1000 közt. Ezekben az időkben az új Sith háborúk vége felé a galaktikus köztársaság meggyengült, és bizony sok-sok esetben a magvilágokon kívül eső csillagrendszereket képtelen volt védelmezni a Sith támadások ellen. Ezen probléma felszámolása érdekében a Jedi rend küldetésévé vált a rászoruló világok védelme és a Sith elnyomás alól felszabadítani azokat, akiket az említett sötét oldali hatalom sanyargatott, rabszolgasággal és kisebb-nagyobb népírtásokkal. Illetve azon rendszerek támogatása is, akik ugyan a köztársaság részei voltak, de ellettek vágva attól a háború következtében. Azon Jedik, akik ilyen küldetésekre indultak, lényegében maguk lettek az utolsó védvonalak, akikre az említett világok számíthattak. Ennek okán pedig hamar ünnepelt személyekké váltak a védelmük alatt álló rendszerekben és bolygókon, melyhez rohamos tempóban jelentős politikai befolyás is társult, tehát hatalmat kaptak lényegében. Mivel maguk is részét kezdték képezni azoknak a világoknak, amiknek a pártfogói lettek, így az ott élők különböző címeket és jogokat ajándékoztak a védelmezőiknek. Bárók, grófok, sőt, királyok és még ki tudja milyen címek kerültek így egyes Jedi mesterek kezébe. Őket hívták aztán végül Jedi Lordoknak. A hatalommal aztán, mely a kezükbe került, ezek a Jedik kastélyokba és villákba költöztek. Sok esetben pedig még családot is alapítottak, és bizony, mint nemesek szerepeltek sokszor. És ahogy a nemeseknél az lenni szokott, a vagyon is öröklődött egyik generációról a másikra. Csak mellékesen jegyeznék meg kettő dolgot. Az egyik az, hogy ez még mindig legenda. A másik pedig az, hogy mint legenda bőven lehetséges, hogy nem volt mindig tilos a Jediknek a családalapítás. Akárhogy is, a lényeg, hogy ezek a lordok olyan békés területeket hoztak létre az előtte elnyomott világokon, mely szinte felvirágzott a Sithek által nyomorba döntött területein a galaxisnak. Egy apró megjegyzés. Sokan bíráltok engem ilyenkor, amikor a Sitheket gonosznak vagy épp fordítva a Jediket jónak mutatom be. Nos, nem tartom egyiket sem az ultimate jó hatalomnak vagy oldalnak. Egyszerűen mivel az események így kerültek leírásra, és így vannak megadva az adatok is, így én is csak így adom ezeket tovább nektek. Aki azt gondolja, hogy én bélyegzem meg a Sitheket azzal, hogy ők gonoszak, vagy éppen a Jediket jónak, az legyen kedves és gondolja át újra ezt. Semmivel sem lenne jobb, sőt, csak rontana a dolgokon, ha nem azt adnám át, ami le van írva a történetekben. A Jedik ezekben az időkben nem csak bárók és királyok lettek, de a magvilágokban is komoly hatalmat szereztek. Hova tovább, a Coruscant és maga a köztársaság is a Jedik uralma alá került. Ennek fő oka, hogy maga a főkancellár is Jedi volt. Ebben az időben a Jedi felső tanács és a Jedi nagy tanács versengett egymással, mely utóbbi a lordokat is magában hordozta. 1010 évvel Yavin előtt a felső tanács próbálkozása elbukott, mikor is egy Jedi mestert, Skir Khant kívánták felemelni, mint egy új reményt. Lord Hoth összegyűjtötte a követőit a nagy tanácsból, és megalapította végül a fényseregét. Ekkoriban őt Seneschal Hothként is hívták, mely megszólítás lényegében egy pozíciót szimbolizált a Brental házaiban, akik nem mellesleg a Brental 4 legjelentősebb családjai közé tartoztak. Lord Hoth küldetést indított a Sithek által uralt területeken a 7 légiót vezetve. Lord Khan fenyegetése, illetve az általa vezetett sötét testvériség levadászása lett a céljuk, mely egy évtizeden át tartó vadászatba torkollott végül. A köztársasági erőket a Jedik vezették, és az egész sereg egyesült végül a Ruusan nevű planétán, ahol aztán egy horrorisztikus jelenet során a sötét testvériség és a fényserege is megsemmisült, amikor a Sithek szabadjára engedték a már általam korábban többször is megemlített rettenetes gondolatbombát. A sötét testvériség megsemmisült ekkor, a galaxis szemében a Sithek ezáltal kihaltak. A Jedi rend és a köztársaság aláírták a Ruusáni reformációt a szenátusban, és a fényserege, illetve hát annak a maradványai feloszlottak ezáltal.
A Jedi Lordok, akik túlélték a ruszáni eseményeket, kerülték a rend fővonalát, és végül a nagy tanács feloszlott. A rend végül Faye Coven nagymester irányítása alatt minden lordi címet megszüntetett, amit csak lehetséges volt. Igaz voltak, akik e periódus után is hatalmon maradtak, de számuk elenyésző és hivatalosan a rend által már nem is voltak elismerve. Ilyenek voltak például a koréliai Jedik és a Tipo paladinjai is. Beszéljünk akkor gyorsan néhány ismert Jedi Lordról. Bereton. Egy férfi Jedi Lord volt, aki egy feudális királyságot irányított a Korélia világában. Valentine Farfalla. Egy férfi félvér botani komoly hatalommal rendelkezett a fényseregében és támogatta Lord Hot tevékenységeit. Nevar Fort. Egy Twi'lek férfi Jedi mester, aki otthonában a Ryloton lett Lord és a Nerkati klán vezetője volt. Gale egy ismeretlen fajból származó Jedi férfi volt, aki feláldozta magát. Az ő emlékének tiszteletére a Ruszán rendszer 9. bolygóját róla nevezték el. Lord Hot, születési nevén Rolan, aki a K világában született. Egy férfi Jedi mester volt, akinek jelentős szerep jutott a Yavin előtti 1000 körüli eseményekben. Sully, szintén egy Jedi Lord volt, aki az utolsó ruszáni háborúban vesztette életét. Tipo, ahogy a többiek is, szintén egy férfi Jedi Lord volt, aki szorosan Lord Hot mellett harcolt a fényseregében. A fényseregében szolgált lordok közül amúgy sokakra a ruszán rendszerben emlékeztek meg. A központi csillag a Hoth's Brand nevet kapta Lord Hot után. A 8. bolygót Sully után nevezték el, a 9. planétát pedig Gale után. Az első bolygót Lord Hot barátja Pernikár Jedi mester után nevezték el, aki ugyan nem volt Lord, de közel állt hozzájuk. A második bolygót Kiel Sárni Jedi dolg után nevezték el Sárniként. Ugyan ő sem volt Lord, de szintén sok szerep jutott neki. A 4. bolygó, a Turpimir szintén egy Jedi Lordról kapta nevét, aki a fényseregében szolgált és halt meg. A 7. planéta egy gázóriás, Mil Vlahu az előzőekhez hasonlóan szintén egy Jedi volt. Ez a nő egy rajtaütésben vesztette életét nem sokkal a nagy ruszáni események előtt. A 9. planéta Johun Othone után lett elnevezve, aki Darth Zana ellen vesztette életét egy párbajban a Titan felszínén. A 10. égitest a rendszerben, mely lényegében egy fehér törpe, a Ptejjel nevet kapta, aki egy Jedi lovag volt Lord Hot és Kiel Sárni tábornok irányítása alatt. Végezetül a csillagrendszert körülölelő aszteroidömezőt említeném még meg, melyet a Farfalla gyémántjai néven kereszteltek el, az előzőekben hasonló módon a Jedi Lord tiszteletére. Szóval, ők lettek volna a Jedi rend lordjai, akiknek sok mindent köszönhetett a rend és a galaxis, az általuk meghatározott egy évszázad pedig komoly eseményeket irányított. Nélkülük talán a klasszikus Sith birodalom, illetve a sötét testvériség sem pusztult volna ki, és talán nem vezettek volna az események olyan jelenhez, amit mi megismerhettünk. Erről sokat lehetne fantáziálni, hogy mi lett volna, ha. Érdekesség lehet még sokaknak, hogy a Jedi Lord első megjelenése, mint titulus, a Star Wars Jedi Knight Dark Forces 2 játékban volt látható, ahol világos oldaliként ez volt az elérhető legmagasabb szint. Most pedig jöjjön a nap kérdése. Szerintetek a Jedik által kapott Lord cím és az ezzel járó hatalom sok volt? Értem ez alatt azt, hogy a Jedik alapvetően a béke őrei, és talán nem feltétlen volt etikus elfogadniuk a hatalmat ilyen formában. Nektek erről mi a véleményetek? Illetve ha már a hatalom elfogadásánál járunk, akkor akár párhuzamot is lehetne vonni a klónok háborújával, ahol a Jedi rend elfogadta, hogy tagjai katonai rendfokozatot kapnak és harcba vonulnak. Mi a véleményetek ezekről a dolgokról? Végezetül köszönöm mindenkinek a figyelmet. Hatalmas pacsi a Patreon támogatóimnak, és az erő legyen mindenkivel, aki lájkolt, megnézte a videót, feliratkozott, és egyáltalán ide tévedt a csatornára. Sziasztok!